hozd ide! Árpi, gyere erre! Gyere, tologass vissza, gyere, gyere erre! Gyere toljad. vissza, toljad! Gyere! Gyere, told az autódat! Tütü! Gyere, toljad! Tütü! Gyere! Jó, nem bántolak meg. Másom. Jaj, de ügyes vagy, keresztbe kasszul! Szuper! Anya, mi olyan ügyesek vagyunk! Toljad! Jaj, tütü! Toljad! Tütü! Na, tütükézzé. Akkor ezért búg mostanság a kocsira. Keresztbe viszi a kocsit. Mindjárt ezt is rakjuk föl. Tütü! Tütü! Add a kereket! Tütü! Hozzad vissza, Árpi! Gyere, hozzad! Árpika, gyere vissza! Gyere, hozzad, toljad, gyere! Toljad! Gyere, hopp! Nem bírjuk visszafordítani, Tagnes béka fejjel! Jaj, nem megy! Ja? Fordíts! Várjál, becsipta a kezit, de... Várjál, mindjárt megfordítom, ahol teszi. Nem azt. Tütü! Benne vagy a képbe. Mi? Benne vagy a képbe. Hát most mit csinálsz vele? Becsipta az ujjam. Tütü! Tütü!